A flop. Minden kész flop függő. A következő két műsor erről fog szólni. Megtanuljuk értékelni a flopot és kezünk erősségét, valamint hogy mikor mi a helyes döntés. Wallen. A póker többről szól, mint az ászpárok vagy a pénzfeldobások. Az arcok mögött én tudást látok. Oké, elég a költészetből, hadd szóljon! Nincs jó vagy rossz játék a pókerben, nincs egyetlen jó út a sikerhez, de vannak módszerek, amelyekkel maximalizálhatjuk a nyerési esélyünket. Vannak jó és rossz szokások. Vannak szituációk, amelyeket jobb elkerülni, és olyanok is, amiket keresni kell. És vannak azok, akik ezt meg tudják tanítani nekünk. Velünk megtudhatod, hogyan válhatsz kezdőből haladóvá. Minden, amit mindig is tudni akartál a pókerről, de eddig nem merted megkérdezni. Előző adásunkban megfigyeltük ellenfeleinket, és hogy hogyan gyűjthetünk információkat róluk. A mai nap magunkra fogunk összpontosítani, és arra, hogy mit tegyünk, ha jó lapunk van. Mindenki tudja, hogy a játék nem arról szól, hogy mink van, hanem hogy mit kezdünk azzal, amink van. Ez a műsor megtanít, hogy felismerjük a lapunkban rejlő lehetséges erőt, és hogy azokból a maximumot hozzuk ki. A mai nap elutazunk Vegasba, hogy betekintsünk a North American Poker Tour egyik leosztásába. Elsajátítjuk a flop elemzés rejtélyeit, és azt, hogy hogyan is kell megjátszani a legerősebb kezeket. Tanácsaival fog ellátni Luca Pagano, az ember, aki a világon a legtöbbször ért fizetős helyre az EPT-ken, Bertrand Gospelier, azaz Elki, az egyik legtehetségesebb pókerjátékos, és Alex Kravchenko, aki több mint $3,5 millió nyert eddig élő versenyeken. Mindezek mellett Daniel Negreanu, a világ egyik legjobbja, két analízist is rendelkezésünkre bocsát a mai nap. Ezek jönnek nem sokára, de előtte a mai első lecke, a flop elemzése. A flop minden leosztás fordulópontja. A kezedben lévő lapokat totálisan tönkreteheti, vagy az egekig emelheti, bár legtöbbször közé a két szélsőség közé fog esni. Amit most megtanulunk, az egy olyan rendszer, amelynek segítségével könnyedén felmérhetjük lapunk igazi erejét, valamint hogy mihez kezdjünk vele. 4 kategóriánk van erre a célra. Ne feledjük, ez csak a kész lapokra vonatkozik. A húzókról a következő adásban fogunk beszélni. Az első kategória a nagyon erős lapok. Flösök, sorok, szettek, két pár és minden, ami jobb. Itt például egy pick flush-t floppoltunk, ami nagyon erős. Itt meg a két legjobb párunk van, egy másik nagyon erős kéz. Ebben az esetben a játékosunk egy full house floppolt, ami ismét nagyon erős. Oh my goodness, what a flop for Gustafsson. Ha nagyon erős kezünk alakul ki a flopra, az esetek túlnyomó többségében elől leszünk vele. Érdemes agresszíven játszani ezekben a helyzetekben, és csak nagyon-nagyon ritka esetekben dobni. Időnként próbálkozhatunk lassú megjátszással, de erről majd később beszélünk. A következő kategória az erős kezek. Erős kéznek számít a fölé pár, ami egy kézbe pár, ami nagyobb, mint az asztalon lévő bármelyik lap, és a top pár top kísérővel, ami általában ász kísérőt jelent. Ha ászpárunk van, a legerősebb kísérő természetesen a király lesz. Ha erős lapunk van, az esetek többségében elől leszünk, épp csak nem lehetünk annyira biztosak, mint egy nagyon erős kézzel, ezért kicsit óvatosabban, de még agresszíven kell játszanunk velük. Ha nagyon sok zseton van mindenki előtt, és egy nagy visszaemeléssel nézünk szembe, általában okos döntés a dobás. A harmadik kategória a közepes kezek. Bármilyen pár, ami nem a legjobb pár, közepes kéznek számít. Hogy mihez kezdjünk vele, az nagymértékben függ a floptól és attól, hogy pontosan mi van nálunk, az ellenfeleink számától és a közös lapoktól. Íme két példa. Az első. Top párunk van a második legerősebb kísérővel, ez majdnem egy erős lap, és csak egy ellenfelünk van. Az esetek többségében elől leszünk, de azért az agresszív megközelítés ajánlott. Második példa. Itt a kezünk gyakorlatilag semmit sem ér. Két ellenfél ellen van egy alápárunk, ász is van a flopon, ami miatt még valószínűbb, hogy valakinél van egy pár. Csak passzoljunk, és dobjuk el aztán. Nincs értelme ilyen szörnyű flopon elszórni a nehezen gyűjtött zsetonokat. A negyedik kategória a szemétlapok. Szemetet flopolni annyit tesz, hogy a flopon nem kapunk se párt, se húzót. Ha ebben a helyzetben találjuk magunkat, szinte esélytelen, hogy megnyerjük az adott partit mutatással.
A blöffölés nem rossz gondolat ebben az esetben, de általában jobban járunk, ha csak simán bedobjuk az ilyen kezeket. Tehát egyszerű rendszerünk segítségével könnyen kategorizálhatjuk lapjainkat a flopon. 4 csoportunk van. Nagyon erős, erős, közepes és szemét. Ha erősek vagy nagyon erősek vagyunk, agresszíven kell játszanunk. Ha közepes lapunk van, óvatosabban kell bánnunk a helyzettel, különösen ha több ellenfelünk is partiban van. Ha pedig szemét kategóriába esik a kezünk, dobjuk el. Eljött az én játékom ideje, ahol hallhatjuk, hogy kinek hogyan váltotta meg a póker az életét. Munir de Berno a nevem, 28 éves vagyok, a brazil São Paulo-ból. Személyi edző vagyok és imádok pókerezni. A pókerrel először apukámon keresztül ismerkedtem meg. Figyeltem, ahogy 5 lapos cserélős pókert játszik a barátaival. Aztán mi is elkezdtük a haverokkal, úgy 3 és fél éve. Egyszer az egyik haverom azt mondta, hogy van egy pókerklub, menjünk és játszunk ott. Beletartottam. Mikor beléptem, ámulattal csodáltam az asztalok tömkelegét és az életet, ami körüllengte azokat. Elindultam egy 50 fős versenyen, amit végül megnyertem. Ettől a pillanattól gondoltam úgy, hogy Isten akarata az, hogy a pókerrel foglalkozzak életem végéig. Itt az ideje egy kis pókerszlangnek. On the flush draw. It's at least a flip, right? I run better than that. You have to steal the odd time. No sweat. Chop. A chop a felezés szinonimája. Felezés akkor van, ha két játékos megegyezik, vagy terítésnél azonos kezet mutatnak. It's gonna be a split pot. Dominál. Egy játékos akkor dominálja ellenfele lapjait, ha az egyik kezükben lévő lap azonos. A játékos, amelyiknek a másik nem megegyező lapja az alacsonyabb, a dominált játékos. Szivárvány. Szivárvány asztalnak számít, ha az asztalon lévő közös lapok mindegyike különböző színű, ez ugye nem lehetséges a river után már. Ebből adódóan a szivárvány flop az, amikor mind a 3 lap különböző színű. Rendben, ez itt a második szint 5. adása, és a flopok erejéről beszélgetünk. Nem isteni érzés, amikor telibe talál a flop? A kérdés csak az, mihez is kezdjünk vele? Ha nagyon erős készlapunk van, nem kell amiatt aggódni, hogy bárki is erősebb lenne nálunk. Amire viszont oda kell figyelnünk, azok a húzók. Itt egy tipikus példa, egy nagyon erős készlappal. 2 párunk van, 2 ellenfél ellen, mindketten csekkeltek. Szinte biztos, hogy elől vagyunk, íme néhány indok, hogy miért is kell itt hívnunk. 1. Rengeteg lehetséges húzó van, amely kiegészülhet a turnre vagy a riverre. Bármilyen pikkel kiegészülhet egy flush. És a 10-es, 9-es, 8-as, 5-ös, 4-es, vagy 3-as lapokkal mind érkezhet egy lehetséges sor, valamint egy 7-essel bárkinek lehet drillje, illetve kiüthetik a 2 párunkat, mert egy sima ászpárnak magasabb kísérővel, mint a miénk, erősebb 2 párja lesz. 2 akciógyilkos lapok érkezhetnek. Ha nem is segít senkinek az imént felsorolt ijesztő lapok egyike, még mindig ellenünk dolgozik, hiszen visszatarthat minket a további hívástól, ezáltal segítve ellenfeleinket. Ha esetleg kézben párjuk van és érkezik még egy nagyobb lap a nálunk lévőnél, elég valószínűtlen, hogy partiban maradnak, ami újabb indok arra, hogy hívjunk a floppon. 3. A játék lényege, hogy zsetonokat gyűjtsünk, építenünk kell a kasszát a lehető legtöbb utcán, hogy nagyot szakíthassunk. Sokkal nagyobbakat hívhatunk a turnön és a riveren, ha meghívjuk a floppon is. Most, hogy ezt tudjuk, a következő nyilvánvaló kérdés az, hogy mennyit is hívjunk. Menjünk vissza a parti elejére. A kassa $22, mindenki előtt van még kb. 200 dolcsi, tehát bőven van még mit elnyerni. Célunk, hogy megszerezzük ellenfeleink összes zsetonját, tehát nagyot kell hívnunk, nagyjából kasszányit. A nagyvak eldobja, de a másik ellenfél megadja. A kassa most $62 és a turn a treff 2-es, ami nem egy ijesztő lap. Ellenfelünk passzol, mi pedig ismét abban a helyzetben vagyunk, mint a floppon, tehát ismét nagyot kell hívnunk. $50 megteszi, ellenfelünk megadja, és a river sem változtat sok mindenen. Ellenfelünk ismét csekkel, nekünk pedig megint nagyot kell hívnunk, mert valószínűleg erősebbek vagyunk nála, és feltehetőleg ki fog minket fizetni. Az előttünk lévő zsetonok összege kevesebb, mint amennyi a kasszában van, akár be is tehetjük az egészet. Ellenfelünk kis hezitálás után megadja. Ász dámát mutat, amit a 2 párunk ver. Egy kicsit laza volt a megadása részéről, de az agresszív játékunk nehéz döntés elé állította és rosszul választott. Alapvetően ugyanaz a teendő minden esetben, ha nagyon erős kezet floppolunk, nagyon agresszíven kell játszanunk és minden utcán licitálnunk kell.
Ha mindenki előtt sok zseton van, általában nagyot, a pot kétharmadát egészét kell hívnunk, egyébként lehet kevesebbet is. Vannak helyzetek, amikor jogos lehet a lassan játszás, erről majd legközelebb ejtünk szót. Ez egy remek év volt számomra. Olyan sikereket értem el, amelyekre gondolni sem mertem volna. Egy brazil pókeroldal, az Odds Brazil a 8. legjobb játékosnak tartott, és ezért szponzoráltak 2 nagy 120 000-es garantált élőversenyen is. Második lettem az elsőben, és megnyertem a másodikat. Ezek után a póker nagyon fontos szerepet kapott az életemben. Nem csak mint szórakozás, hanem mint bevételi forrás is. Nem keresek annyit ugyan a pókerrel, mint a személyi edzősködéssel, de közel sem elenyésző, amit a kártyával sikerült összeszednem. Eljött az ideje, hogy Daniel Negreanu elemzését halljuk, amely ezúttal Ukrajnából érkezik. Bemutatja nekünk, hogy miért is fontos megvédeni készlapunkat a lehetséges húzók ellen. Sokat beszélek azokról a helyzetekről, amikor nem vagyunk könnyű szituban, mert nincs nálunk a lehető legerősebb kéz, de mi van akkor, ha nagyon-nagyon erősek vagyunk, és valaki belehív? Ebben a leosztásban a kijevi EPT-ről egy érdekes helyzetet fogunk látni, amikor nálunk egy nagyon erős szett van, de egy csavar történik a floppon. Nézzük is meg. Dovchenko 2 7-essel emel, semmi extra. Tednek az egyik vak pozícióból Káró király bubia van, és úgy dönt, hogy flopot néz. Íme egy érdekes flop, 7-es szettünk van, és Tednek csupán egy lyuksora. Csak akkor nyerhet, ha lejön a 10-esre, ráadásul backdoor Káró flushre nem számíthat, nem az igazi. De amint látjuk, kis csavar kerül a dologba. Azért hív, mert nem teszi az ellenfelét ászra, vagy mert pont egy ászt akar vele elhitetni. Mivel kisvakról adta meg, könnyedén lehet nála ász dáma, vagy valami hasonló. Ha most én lennék Dovchenko, valami ilyesmire gondolnék. Oké, vagy valamiféle húzója van, vagy egy erős ásza, és a 3 7-esemmel könnyedén berakadhatom vele a flopon. Jobb betenni a pénzt, mielőtt az asztal túl ijesztővé válna. Láthatjuk, hogy van kint 2 pick, egy ász, egy dáma, ezért a turnön megérkezhet a lehetséges sorhúzó vagy a harmadik pick, és ha ez történne, az megölné az akciót. Ezért úgy gondolom, hogy itt a helyes játék az emelés volna. Nézzük, Dovchenko mit csinál. Csak megadja, és íme egy igazi csodalap Ted számára a 10-es, Dovchenko nagyon hátra került a 7-es szettjével, és szinte lehetetlen lesz számára elengedni ezt, és az is biztos, hogy Ted hívni fog egy egészségeset, és abban fog reménykedni, hogy visszaemelnek ellene, hiszen nála van a legerősebb lapkombináció, és ebben a helyzetben ez a helyes játék. Mivel meghívtuk a flopot, és most a turnön nálunk van a tuti, nem passzolhatunk, mert szinte biztos, hogy az ellenfelünk mögénk fog csekkelni egy közepes lappal, és valószínű, hogy egy ásszal megadja a hívásunkat, tehát meg kell hívnunk a sorunkat, és védenünk is kell azt a lehetséges flush húzóval szemben. Mindkét esetben agresszív játék a megfelelő döntés, Dovchenko all-in megy a 7-eseivel és fogadja a rossz hírt, hogy egy kész sor ellen kell mennie. Tetszett az, amit Ted a turnön csinált a nagy lapjával, és azt hiszem Dovchenko se hibázott a 4. utcán, de úgy gondolom, hogy már a flopon vissza kellett volna emelnie. Nem egy egetrengetően nagy hiba, hanem egy határeset döntés, de minden apróság számít, és ezt mindig számításba kell vennünk, amikor nagyon erősek vagyunk. Sosem olyan egyszerű, hogy jaj, nagy kezem van, tök mindegy, mit teszek. Mindig számít, hogy hogyan cselekszünk. Mindannyiunk számára ismerős az érzés, amikor éppen azt gondoljuk, hogy egy hatalmas kasszát fogunk besöpörni, és hirtelen minden rosszra fordul. Ez is a játék része, és a bad beatek elkerülhetetlenek, de mit tegyünk, ha mi vagyunk a szomorú fogadó végén a dolognak? A jó és a rossz szériák mind fontos elemei a játéknak. Ha sikeres akarsz lenni, meg kell tanulnod, hogyan kezeld ezeket a helyzeteket. Ha bármikor hatással vannak rád az érzelmeid, vagy befolyásolják a játékstílusodat, valószínűleg nem fogsz helyes döntéseket hozni. Próbáld magad mentálisan felkészíteni arra, hogy ez bizony megesik, ez is csak a játék része. Nagyon nehéz dolog a bad beatek kezelése, főleg ha egy verseny késői szakaszában vagy már, de amíg a versenyben vagy, tényleg igazán minden erőddel azon kell lenni, hogy elfelejtsd, amilyen gyorsan csak lehet, hogy folytatni tudd a lehető legjobb játékodat a legvégéig.
Amíg a figyelmedet a játékon tudod tartani és nem tiltelsz be tőle, minden rendben lesz, mert hosszú távon ez mind kiegyenlítődik. Tanuld meg kontrollálni az érzelmeidet, ne szálljál el magadtól, és ne add fel, amikor minden ellened fordul. Soha ne add fel. Elérkezett a szünet ideje, de előtte egy kérdés. A műsor következő felében a csapdázás művészetéről tanulunk majd. A legsűrűbben lassan megjátszott kezek mindegyike az ászpár, és a kérdésünk is ezzel kapcsolatos. Milyen gyakran kell, hogy kézbe ászpárt kapjunk? A. 86 leosztásonként, B. 221 leosztásonként, vagy C. Minden 464. partiban. A válasz érkezik a szünet után. Minden, amit mindig is tudni akartál a pókerről, de eddig nem merted megkérdezni. Üdv ismét! A szünet előtt azt kérdeztük, hogy statisztikailag milyen gyakran kell, hogy ászpárt kapjunk kézbe. A válasz B. Minden 221. leosztásban. Ha ászpárunk van a flop előtt, az annyit tesz, hogy nálunk van a lehető legerősebb kéz. De mi van akkor, ha a floppon van nálunk a nác? Nézzük meg a mai utolsó leckében. Említettük az előző leckében, hogy célra vezető agresszíven játszani, ha nagyon erős kezünk van, de van néhány helyzet, amikor jobb lassan megjátszani azt. Kockázatos lehet, de ha minden tényező megfelelő, sokkal kifizetődőbb elcsekkelni a tutit, és ezáltal álcázni azt, mint belehívni. Nagyon erős kezünknek kell lenni, hogy elengedjük a lehetőséget az első 3 lapnál a hívásra, és ha nálunk van a lehető legerősebb lap, vagy valami bivaj erős kéz, lehetőségünk nyílhat egy csapda felállítására. Ha úgy gondoljuk, hogy ellenfelünk dobna egy hívásra, jobb, ha elcsekkeljük. A fő célunk, hogy a lehető legtöbb zseton nyerjük ezekkel a lapokkal, ezért partiban kell őket tartani. A lassan megjátszással az a célunk, hogy blöfföt indukáljunk, vagy hagyjuk, hogy ellenfelünk felerősödjön annyira, hogy merjen pénzt rakni a partiba. Ha az első 2 feltétel egyezik, és úgy gondoljuk, hogy egy későbbi utcán pénzt szedhetünk ki belőlük, csapdáznunk kell, hagyni, hogy megvezessék magukat. Nézzünk egy példát erre, hogy vajon a 3 feltétel találkozik-e vagy sem. Ellenfelünk emel a flop előtt, és mi megadjuk 8-as párral a kézben a gombról. A flopon fullunk lesz, ez nagy mák. A nagyvak passzol, és a preflop agresszor hív. Döntetünk úgy, hogy lassan játsszuk meg, vagy akár emelhetünk is. Nézzük meg a 3 kritériumot. A lapunk határozottan elég erős ahhoz, hogy csapdázzunk. Fullunk van, és ellenfelünknek nem lehet több, mint 2 outja. A flop valószínűleg elkerülte mindkettőjüket, és a nagyvak feltehetőleg dobni fog függetlenül attól, hogy mit teszünk. Az eredeti emelőnek vagy 2 fölélapja van, amelyet biztos dobna egy nagy visszaemelésre, vagy egy fölé párja, amit elijeszthetünk, ha agresszíven játszunk. Összességében elég valószínű, hogy mindenki dobni fog, ha erősen játsszuk meg a lapunkat. Ha ellenfelünknek 2 fölélapja van, esélye lehet, hogy egy erős párt alakítson ki a turnre. Ha kézben párja van, úgy fogja gondolni, hogy elől van, és feltehetőleg hívni fogja tovább. Mind a 3 feltétel teljesült, ezért a helyes játék a csapdázás. Csak adjuk meg a flopon és várjuk, hogy nekünk adja a többi zsetonját a turnön. Nézzünk egy másik példát. Ászpárral emelünk flop előtt, és 3 megadót is találunk. A flop, treff király, pik 8 és pik 9. Nézzük a feltételeket ismét. A kezünk nem elég erős, hogy lassan játsszuk meg. Fölépárunk van, de ellenfeleink könnyedén alakíthatnak ki flusht, short, vagy 2 párt, ami verni fog minket. Nem túl valószínű, hogy ellenfelünk dobna egy hívásra, könnyedén lehet valakinek top párja, vagy egy elég erős húzója a megadáshoz. Ha valaki lejavul minket, biztosak lehetünk abban, hogy akciódússá válik a játék, amit mi egyáltalán nem szeretnénk. A lényeg, hívjuk meg a floppon. Figyelem emberek, az én játékom ideje van. Mint minden komoly pókeres, vagy még inkább minden pókeres, arról álmodok, hogy sikerül még többet elérnem. Sok időt szánok a játék tanulására. Egyszer szeretnék a VSOP főversenyén elindulni, vagy csak simán kiutazni Vegasba, körülnézni és az egyik mellékversenyen játszani.
Egy EPT-re is szeretnék kijutni, mert élvezem a külföldi légkört. Ez egy álom a számomra, amiért mindent megteszek, és egy napon el fogom érni. Egy jó ideje már a 2-es szinten vagyunk, és lassan érezhetjük, ahogyan egyre magabiztosabb lesz a játékunk. Ismerjünk meg valakit, aki látott elég fantáziát önmagában online, és megtett mindent azért, hogy elérje a célját. Ő Randy Nanonoko Lu. Lassú kezdés után, ahogy Randy fejlesztette játékát, 1-2-re azon kapta magát, hogy 24 asztalon játszik egyszerre. 4 millió leosztás után közepes tétes 6 fős asztalokon Randy 2 millió dollárt gyűjtött össze, és több mint fél milliót bónuszokban, amiért elérte a Supernova Elite státuszt, ami a lehető legmagasabb szint az internetes pókerben. Arról híres, hogy rettentően kitartó és hihetetlenül konzisztens az eredményeit illetően. A grafikonja lehetetlenül tökéletesen néz ki. Jól jegyezd meg a Nanonoko nevet a neten és Randy Lu arcát. Most pedig Daniel Negreanu fog elemezni nekünk Vegasból egy remek leosztást az NAPT-ről, valamint a világ egyik legjobbja, tökéletes csapdát állít ellenfelének. Csupán azáltal, hogy lassan játsza meg a készlapját. Imádom ezt. Azért játsszuk a Texas Holdemet, hogy nutsot floppoljunk. Fullt floppolni álom, de a neheze csak ezután jön, hiszen ki kell találnunk, hogyan is maximalizálhatnánk a profitunkat vele. Az egyik lehetséges módszer, ha csapdát állítunk ellenfelünknek. Tom Marchese pontosan ezt tette ebben a leosztásban. Tehát Tom Marchese-nek épp 10-es pár van a kezében, ami egy nagyon erős lap, és egy 135 000-es emeléssel néz szembe. Csak megadja, ami szerintem is a legoptimálisabb választás. Vannak, akik szeretnek visszaemelni ilyen lappal és betenni az egészet még a flop előtt, ha lehetséges, de Tom az előnyére akarja fordítani pozícióját, és ha elég szerencsés ahhoz, hogy egy 10-es floppoljon, megpróbálhatja csapdába ejteni ellenfelét. Csak megadja tehát, ami által Sam Stein is partiba kerül a nagyvak pozícióból, káró 10-8-al. Nagyon jó helyzet egy 10-es párral, egy 10-8 és egy 5-6 ellen, és íme a flop 10-3-3 10-es párral a kézben, úgy, hogy az egyik ellenfélnél is van egy 10-es. És mindemellett Paradesnek egy flush húzója is van, tehát szinte biztos, hogy Tomra ráhív valaki, ha csak nem csinál valami őrültséget, mint például egy all-in vagy valami hasonló hülyeség. Mindketten passzolnak, és Marchese a sor, ez az a rész, ahol azt gondolhatnánk, hogy hát akár hívhatnék is, hiszen fullon van, de ő ennél sokkal okosabb, tudja, hogy ha nála van szinte az összes 10-es, majd hogy nem lehetetlen, hogy bárkinél is legyen valami igazán erős lap, úgyhogy el fogja passzolni ő is. Abban reménykedik, hogy ha valakinek király dámája van, esetleg turnre kap egy párt, vagy ha valakinek mondjuk egy 7-es pár van a kezében, megkapja a harmadikat hozzá. Lényeg biztosra veszi, hogy ellenfeleinek még javulnia kell, és az is tudja, hogy még azzal sem nyerhetnek, ezért megadja a lehetőséget. A legtöbb esetben meg kell védened a lapodat, de egy ilyen helyzetben mitől kéne tartanod? Nincs semmi, ami ellen védekeznie kellene. Egy igazán jó akciókártyában reménykedik, és a turn nem okoz csalódást. A káró 4-es feljavítja mind a két ellenfele kezét, de még mindig jóval erősebb náluk. Sam Steinnak így top párja van, flush húzóval. Ez még csak hagyján, de Parades a flopolt színhúzója mellé most kapott egy sorhúzót is, így mind a ketten azt gondolják, hogy jó esélyük van még a parti megnyerésére. Alig ha sejtik, hogy Marchese verhetetlen lapokat tartogat, és nem veszítheti el a kasszát. Sam érthető módon bele fog hívni a top pár plusz flush húzójával, hiszen úgy érzi, nála van a legjobb kéz. Senki se hívott a floppon, nincs miért aggódni. Mögötte Paredes természetesen meg fogja adni, hiszen nagyon erős húzója van, és úgy gondolja, hogy nyerni fog minden 7-essel, 2-essel vagy treffel. Itt jön az érdekes rész a leosztásban. Tom Marchese akár vissza is emelhetne, de azt hiszem, hogy még nagyobb csapdába próbálja csalni őket. Úgy gondolja, hogy ha valakinek színhúzója van, miért ne hagyná, hogy lejöjjön neki, hiszen ha jól tudom, a full erősebb, mint a flush. Nem akarja őket elijeszteni. Azt akarja, hogy a lehető legerősebb kombinációt tudják kialakítani ellenfelei, hiszen biztos, hogy még az is kevés ahhoz, hogy legyőzzék a fullját. Gyönyörűen megjátszott parti eddig, a maximumot hozta ki belőle, és a következő lap sem fog csalódást okozni neki. A River 2-essel Paredesnek megérkezett a sora, persze egy sor nem veri meg a full house-t, és meglepő módon Sam Stein tovább hív csupán egy 10-es párral, úgy gondolja, hogy elől van vele, és megpróbál némi értéket kiszedni belőle. Persze Paredesnek leesett a sora, semmi oka sincs azt feltételezni, hogy nem nála van a nyerőlap, ezért természetesen emelni fog, kicsivel többet, mint 1 millió, és így Tom a lehető legtöbb akcióban részesül. Egy hívás és egy visszaemelés a Riveren mindamellett, hogy volt egy hívás és egy megadás is a turnön. Ez a sok extra érték csak azért, mert belassított a floppon. Még jó, hogy all-in fog menni.
És Paredes azt gondolva, hogy vágom, mi folyik itt, csapdázott végig, eldobja a sorát. Mindazonáltal a csapda tökéletesen működött, mert sikerült betennie az összes zsetont a riverre. A lecke az, hogy ha valami igazán nagyon nagyot floppolunk, ne örüljünk meg neki annyira, hogy menten betegyünk mindent. Játszunk néha úgy, mint Tom Marchese, a csapdázással néha még több zsetonhoz juthatunk. Egy újabb lépést tettünk afelé, hogy mindent megtudjunk a pókerről, de még nem állunk teljesen készen. A mai adásban elemeire bontottuk a kézlapokat, és megtanultuk, hogyan kell azokat erejük alapján megjátszanunk. Elsajátítottuk a csapdázás művészetét, amivel a maximumot hozhatjuk ki a kezünkből, de arra is láthattunk példát, hogy ha nem vagyunk elég körültekintőek, könnyedén magunkat ejthetjük csapdába. Plusz elláttak minket néhány jó tanácssal a profik, hogy hogyan is kezeljük azokat a csúnya lemákolásokat. Egy jó tanács, amikor elkezdünk pókerezni, ne játszunk egyből valódi pénzzel. Ne kockáztassunk. Mindig van lehetőség játékpénzzel játszani, ami nekünk nem kerül semmibe. Érdemes ezzel kezdeni, így nincs benne semmi kockázat, és ezzel is ki lehet próbálni a műsorban tanultakat ugyanúgy, mint hogyha valós pénzzel játszanánk. A következő adásban megnézzük a különböző lehetséges húzókat, és átvesszük, hogy mi alapján kell eldöntenünk, hogy hogyan is játsszuk meg azokat. Kiegészítjük arzenálunkat az egyik legfontosabb fegyverrel, a félblöffel, és hallhatunk élménybeszámolót arról, hogy milyen érzés egy nagy címet megnyerni hazai pályán. És végül leteszteljük néhány igazi pókerarc idegrendszerét. Vagy nem. Találkozunk a következő adásban.